Melyik generáció nőtt fel a Viván? A 90-es évek végétől a 2010. évek közepéig a magyar fiatalok számára a Zene TV maga volt a popkultúra. De a történet nem a Vivával kezdődött. Előtte volt valami más, egy pionír, amit az HBO hozott el nekünk, a Z+. Ez a film a Magyar Zene TV 20 éves történetét mutatja be, a kezdeti underground hangulattól a fénylő popkorszakon át a végső megszűnésig. Ez a történet a 90-es évek végén kezdődött, amikor a magyar könnyűzene éppen a feltámadását élte. A popkultúra akkoriban még a televízióból áradt, a fiatalok pedig egy saját csatornát akartak. Nem csupán egy nemzetközi gigázt, hanem egy magyar hangot. A Magyar Zene TV pionírját az HBO Central Europe indította útjára. A neve Z+. 1997. június 27-én indult az adás, és egyetlen klip jelezte, hogy új korszak kezdődik. Kovács Ákos, Ilyenek voltunk. Ilyenek voltunk, vadak és jók, bűnösök közt is ártatlanok. Ilyenek voltunk, és marad egy jel, amit itt hagyunk. Ez a pillanat volt a Magyar Zene TV születése. A Z+ volt az, amely bemutatkozási lehetőséget adott a hazai előadóknak, a Kispáltól az Emergency House-ig, miközben az MTV Europe egyre inkább a külföldi mainstreamre fókuszált. A csatorna sikerének titka a frissesség és a hitelesség volt, amit a fiatal, ambíciózus műsorvezetők, azaz a VJ-k, videójockeyk hoztak el a képernyőre. Olyan arcok indultak itt, akik mára a magyar média meghatározó személyiségeivé váltak. Sebestyén Balázs a Megálló élén, Lilu, Vadon János, Nyúl Zsuzsa és Rákai Filip, ők a Z+ első generációja. Ők voltak azok, akik a szobákba vitték a laza, fiatalos életérzést. A csatorna hamarosan már napi 24 órában sugárzott, stabil lábakon állt és megérett a nemzetközi térhódításra. A Z+ tündöklésére felfigyelt a német Viva Media AG, az MTV európai főkonkurense. 2001. februárjában felvásárolták a magyar csatornát, ami nemzetközi terjeszkedésük egyik kulcslépése volt. 2001. június 4-én megtörtént az első névváltoztatás. A Z+ helyett a Viva Plus lépett a képernyőre. Ez egy átmeneti időszak volt, de már érezni lehetett a német popgépezet lendületét. Egy évvel később a német Viva 2 megszűnését és a Viva Plus indulását követően 2003. január 27-én a magyar változat nevéből lekerült a plusz jel. Megszületett a végleges, ikonikus név, a Viva TV. A Viva logó, a 4 fordított háromszög és a vadonatúj színes arculat egyértelmű üzenetet küldött. Ez már a 2000-es évek, a pop, a divat, a buli és a botrány korszaka. Megérkezett a VJ-k második, igazi Viva generációja. Ada, Steiner Kristóf, Kisó, Kisorsolya és később Zola, Újvári Zoltán. A műsorok szállóigékké váltak. A Club Rotation éjszakai bulikba vitt, a Megálló az iskolai udvarok legmenőbb zenéit gyűjtötte össze. És persze ott volt az a műsor, amely a kor kritikáját is kiváltotta, de máig legendás, a Szexi vagy nem. Ugyan megkérdőjelezhető koncepcióval, de ez a műsor is a Viva popkulturális csúcsát jelentette. 2005-ben a csatorna elindította a legrangosabb hazai zenei díjátadót, a Viva Comet Gálát. Ez volt az a rendezvény, ami minden évben megállította a magyar könnyűzenei életet. A sztárok, a vörös szőnyeg, a villogó fények. A Viva a Comet által egyértelműen a popzene feketeöves nagykövetévé vált. A siker azonban megkérdőjelezhetetlen volt, a háttérben már megkezdődött a folyamat, ami a Zene TV-k alkonyához vezetett. A német Vivát is tulajdonló Viacom, az MTV globális tulajdonosa, kezében a 2 nagy zenecsatorna egyetlen kézbe került. A szerepek eltolódtak. Bízol a minőségben? Hiszel a zenében? Éld át a történelmet! Médiatörténelem!
26 év után, 2007. októberében, végre Magyarországon is. Magyar MTV. 2007 után az MTV Magyarország indulásával a Viva fokozatosan a fiatalabb korosztályt, a trash popot és a feltörekvő valóságsókat célozta meg. Megérkezett a harmadik VJ generáció, élükön Istenes Bencével és Iszak Esztivel. A csatorna arculata még modernebb lett, de a zenei műsorok száma csökkent. Olyan valóságsók, mint a Jersey Shore vagy a Geordie Shore egyre több teret kaptak. A zene másodlagos lett. A legnagyobb kihívás azonban a képernyőn kívülről jött. A YouTube és az online streaming platformok elterjedésével a fiatalok elpártoltak a lineáris televíziótól. A klippeket már nem kellett kivárni, egy kattintással elérhetővé vált minden. A Viva nézettsége fokozatosan csökkent. Hiába a megújulási kísérlet, hiába a még több interaktivitás, a csatorna már nem tudta megállítani a folyamatot. A végleges döntés 2017-ben született meg. A Viacom átszervezte a magyar csatorna kínálatát. A magyar zenei tartalmakat az MTV kapta meg, a Viva útja pedig véget ért. 2017. október 3-án hajnali 6 órakor a Viva TV adása végleg megszűnt. Egy generáció, amely a Z+-on nőtt fel és a Viván bulizott, búcsút mondott a korszakának. A Viva nem csupán egy zenecsatorna volt. A Viva egy közösségi élményt teremtett, ami formálta a divatot, a beszédet és a zenét. A legendás VJ-k, a gicses klipjeik, a komedgálák máig a nosztalgia fontos darabjai. A Viva TV története a magyar televíziózás egyik legszínesebb, legdinamikusabb fejezete, amelynek megszűnésével egy korszak végleg lezárult. De a zeneszámok, amiket tőlük ismertünk meg, a mai napig velünk élnek. És ezzel véget is ért a Magyar Zene TV, a Z+ és a Viva teljes története. Remélem tetszett ez a nosztalgia utazás a popkorszak aranyéveibe. Most pedig rajtatok a sor. Melyik volt a kedvenc vivás műsorod? Melyik VJ volt számodra a legmeghatározóbb? Írd meg kommentben, kíváncsian várjuk a sztorikat. Ha tetszett a videó, ne felejts el nyomni egy lájkot, és ha nem akarsz lemaradni a következő média történelméről szóló dokumentumfilmünkről, akkor iratkozz fel a csatornánkra, és kapcsold be az értesítéseket. Köszönöm a figyelmet, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!